Szép jó estét, kellemes keddet mindenkinek, új kameraszög, egyelőre kísérleti megoldásként. Fura is, hogy nem abba az irányba kell nézzek most. Körülbelül fél órával ezelőtt találtam, hogy egy picit átrendezem ott a dolgokat. Most csak egy dologra kell figyelni, hogy hát hogy is fogalmazzak, ez a ring light, amin van a kamera, a régi telefonom. Ennek a lába, ez most így kicsit ilyen láb alatt van, úgyhogy remélem nem fogom felrúgni. Közben ez itt üvölt a fülembe, elnézést, csak az intro alatt mindig feljebb tekerem a hangerőt. Na. De ne is erről beszéljünk, hogy milyen technikai változások vannak, mert nincs, csak annyi, hogy arrább került egy kicsit a kamera. Folytassuk a mi kis gyönyörű játékunkat. Lojalitás küldetéseket csináltunk. Igen, tucsankán voltunk. Tucsanka. És igen, megcsináltuk mind a kettőnek, Mordinnak is, és Grantnak is a küldetését. Úgyhogy haladhatunk tovább. Lényegében itt akkor végeztünk. Igen, emlékszek kicsit... Jó van, Idi. Köszi. Hát igen, tehát azt, hogy az úzót is kinyírtuk, igen. Tehát picit hamarabb lőttem le az előző Mass Effect streamet, mert hát megmondom őszintén, nem voltam a legjobban, kicsit fájt a fejem. Viszont remélhetőleg ma tényleg meg fogunk tudni csinálni legalább 3 darab lojalitás küldetést. Kelleni fog, mert ugye az a célom, hogy minden csapattag túlélje az utolsó küldetést, ahhoz viszont az kell, hogy mindenkinek a lojalitás küldetése meglegyen. Na, Kellike! Pont ezt akartam kérdezni, hogy mi van-e. Tényleg neki is van még egy küldetése. Sőt, vannak itt még... Oh. Van-e valami, tudni kéne? You have unread messages at your private Unread terminal. messages. Anything Jó. else, Commander? That'll be all. I'll be here if you need anything. Hát Kelly, sok minden kéne, de nem vagy elég kék hozzá. Jó, a beszámol, őt mentettük meg a Mordin-féle küldetésbe. Ő rajta kísérletezgettek, aki most küldött e-mailt, üzenetet. Lényegében elmagyarázza, hogy egyből ment a csajokhoz. Jó van. Szóval Kelly nem elég kék hozzá, hogy sok mindenbe segítsem. Na nézzük, miket tudunk fejleszteni. Na. Hajófejlesztés, ez az egyik legfontosabb, még mindig csak a gyengélkedő modul van, ami azt jelenti, hogy egyre semmiért nem találtunk, ami fontos lenne, vagy senkinek nem oldottuk még fel. Nagyon fura fordulni folyamatosan balra. Jó. Hát igazából ezekre egyelőre nem akarok költeni, mert ez géppisztoly, nehéz pisztoly, meg puska. Ez lenne mindenképpen jó, de ezt valami miatt vagy még nem találtuk meg, vagy nem vettük meg, vagy valami még kell hozzá. Én gyanítom, hogy Garus-féle küldetés fog kelleni hozzá. Legyen, mert ez ugye csapatbónuszokat is ad, tehát a biotika is, meg a tegsebzés is, úgyhogy ezek nyugodtan mehetnek. Mert ugye csapatbónuszként is jön. Tehát az egy dolog, hogy én nem élek velük, bár mondjuk a biotikával most már igen, mert ugye én is dobálgatom az ellenfeleket. Az a baj, hogy minden egyes alkalom, amikor kifejlesztek valamit, kilép. Jó, ez maradt. Jó, hajót már néztem. Begyűjtőt még mindig nem. Ja, igen, a haladót azt tudjuk, ott van a
Krogan életerő mindenképpen. Krogan puskát is, ezt kifejlesszük, mert ugye Grant kap egy Claymore nehéz puskát, ugye így. Nem akarjuk újra tanulni. Avalanche, nem, Mordi mindenese. Mordi nem hozom magammal olyan sűrűn, igaz? Egyelőre még nem. Mi ez a cián? Bassza meg! Jó kis cucc ez, de annyira nem szoktam használni ezeket a nehéz fegyvereket, és elmondom nektek, hogy az utolsó küldetéshez kelleni fog, és a rakétavető jobb. Saját tapasztalatból mondom. Minden Mordinnak a minden esélyt azt megvesszük. Jó. És akkor nézzük, hogy kiknek a küldetéseit tudjuk csinálni. Tudom, köszi. Mielőtt küldetésezünk, meg kell tetni a halakat, mert megint meghalnak. Az már nem lenne jó. Ott van, szabály. Kockunk még megvan. Ott van, jó van, él még. Ő azt hiszem nem is tud meghalni. Elég jól alakulnak itt a modellek. Tök jó. Na, még azért hiányzik egy, de nem tudom, hogy micsoda onnan lentről. Sőt, még mint hogyha hiányozna még egy fentről. Ott az Escher 2-es Normandia felől feljebb egy picit. Az a baj, hogy nem tudod célozni, és hogy hiába mutogatnék újjal, nem látjátok. Igen, lentről, mint a hiányozna egy, mert itt a vitrínről beszélek most, lentről, meg onnan fentről. Majd körülnézzek, még hátra találunk egy-két helyen ilyeneket. Na, HMK hadműveleti központ. Azt mondja, hogy tömeges relé. Azt mondja, miket tudunk Iliumon, úgy végeztünk mindenbe. Tudunk a Valhalla küszöbön segíteni Talinak, az még nem lenne rossz. Jacobnak és Jacknek. Szerintem ez is lesz. Tali, Jacob, Jack. Mára ez lesz. Akkor Talis küldetéssel kezdjük. Ugye itt van az, ha jól emlékszek, hogy árulásra vádolják ugye Talit. Tisztáznunk kéne. Ugye ő mindenképpen jön velünk, akkor így jöjjön Garus. Régi Mass Effect 1-es csapattal. Na. Gyújtólőszerre akartam menni, igen. Azt akartam. Garusnál 2 pontunk van, azt nem tudom elkölteni semmire. És szintén 2 pontom Talinál, és szintén ugyanúgy semmire. Jó. Azt mondja. Mindenkinél minden jó. A kvóriánok ilyen flottába élnek most jelen pillanatban, mert a saját bolygójukról a getek konkrétan elűzték őket. After time adrift among open stars, along tides of light and through shoals of dust, I will return to where I began. Permission granted. Welcome home, Taliazora. Laza jelszó volt. Quarantine team to meet us. Our ship is not clean. Understood. Approach exterior docking cradle 17.
Captain Shepard. Tali Zora told me a lot about you. Hú, de fura volt Captainnek hallani. Ugye mi parancsnokok vagyunk, nem kapitányok, tehát meg is jegyezte, I igen. never actually reached the rank of captain. Technically, I'm no longer in the Alliance military at all. You're the commander of the Normandy, responsible for the lives aborted. That entitles you to respect among our people. May you stand between your crew and harm as you lead them through the empty quarters of the stars. Kila Salai. It's an old ship captain's Egészségetekre. Telly helped the Normandy's crew out of many difficult situations. I'm here to return the favor. I understand. As the commander of the vessel she serves on, your voice carries weight. I wish I could do more to help Tali. The trial requires that I be officially neutral, but I'm here if you need to talk. They're charging you with bringing active Get into the fleet as part of a secret Mit project. csináltál? That's insane. I never brought active Geth aboard. I only sent parts and pieces. Ugyanezt megkérdezik Shepard is. Materials back to the migrant fleet. Yes, my father was working on a project. He needed the materials. If I sent back something that was only damaged, not permanently inactive, no, I checked everything. I was careful. Technically, I'm under orders to place Tali Zora under arrest pending the hearing. So, Tali, you're confined to this ship until this trial is over. Thank you, Captain. Preparations got underway as soon as you arrived. The hearing's being held in the Garden Plaza. Good luck. Jó, hát akkor megyünk a meghallgatásra. Ugye avval vádolják Talit, hogy aktív Get alkatrészeket hozott ide a flottához, ami hát ugye törvénytelen, és egy az egybe árulásnak számít. Már Vas Normandy. I could delay them only so long. Auntie Ron! Shepard Vas Normandy, this is Admiral Shalaran Vas Tonbe. She's a friend of my father's. Wait, Ron, you called me Vas Normandy. I'm afraid I did, Tali. The Admiralty Board moved to have you tried under that name, given your departure from the Nima. You're an admiral. Does that mean you're one of the judges? I'm afraid not. My history with Tali and her father forced me to recuse myself. Most azon gondolkodok, hogy vajon ennek a Quariannak a hangja Claudia Black, vagy nem. Ugye ő volt a Csillagkapuba is, meg a Farscape-be is, mi volt annak a magyar címe? Csillagközi szökevényebbe is szerepelt, úgyhogy ide már azért egy-két komolyabb karaktert is szereztek. Indeed she does, Captain Shepard. She is part of your crew now, recognized by Quarian law. And remember, an accused is always represented by his or her ship's captain. Ugye Arya Telok is, ő egyébként Carrie Moss, ha jól tévedek. I'll do everything in my power to help you, Tali. Thank you, Shepard. I could not ask for a better counselor. Our legal rules are simple. There are no legal tricks or political loopholes for you to worry about. Present the truth as best you can. It will have to be enough. Now come. I promised that I would not delay you. Ja igen, most itt mindenki maszk van, mert ugye félnek, hogy megfertőzzük őket. Nagyon gyenge az immunrendszerük, aztán egy habcitól akár bele tudnak halni mindenbe. Na, kezdődik a tárgyalás. This conclave is brought to order. Blessed are the ancestors who kept us alive, sustained us, and enabled us to reach this season. Kila Salai. Azaz Kila Salai. The accused Talia Zora Vas Normandy has come with her captain to defend herself. Kapitan, kapitan. Objection! A human has no business Na, tiltakozik, involving hogy such sensitive military matters. rasszista ez is. Then you should not have declared Talia crew of the Normandy, Admiral Chorus. By right as Talia's captain,
Shepard Ja, must hogy ő ragaszkodott hozzá, hogy a Normandia legénységhez tartozzon. Tehát Vasz Normandinak legyen szólítva. Shepard Vass Normandy. Your crew member Tali És most Zora ezért stands tiltakozik. accused Néd a of hülyét. treason. Will you speak for her? Persze, hogy beszélünk a nevébe. Hát miért ne? Hát... Jaj, hát már vannak ilyeneink is. If it helps Tali, I will. But in her heart, she remains Tali Zora Vas Nima, Így a proud igaz. member of the migrant fleet. I regret that our captain is forbidden to stand at her side today. Nobody has been forbidden from anything. It is a simple... Lie to them if you must, Zalcoris, but don't lie to me and expect me to stay silent. The human is right. Pontosan. Admirals, please. Shepard's willingness to represent Tali Zora in this hearing is appreciated. Tali, you're accused of bringing active guests to the migrant fleet. What say you? Nem ő volt. How could Tali have brought Geth to the fleet while serving on the Normandy? To clarify, Shepard, Tali isn't accused of bringing back entire units, only parts that could spontaneously reactivate. But I would never send active Geth to the fleet. Everything I sent was disabled and harmless. Then explain how Geth seized the lab ship where your father was working. Meg közben nagyon tördelte a kis What kezeit. are you talking about? What happened? As far as we can tell, Tali, the Geth have killed everyone on the Alarai. Your father included. Húha. What? Oh, Keela. I appreciate the need for this trial, Admirals. But right now, our first concern must be the safety of the migrant fleet. Pontosan. Biztonság The Normandy mindenek stands ready előtt. to assist in whatever capacity necessary. Thank you. Quarry and strike teams have attempted to retake the ship, so far without success. Shepard, we have to take back the Alarai. The safest course would be to simply destroy the ship. But if you are looking for an honorable death instead of exile... I'm looking for my father, you bastet! Ez valószínűleg egy komoly beszólás volt. This proposal is extremely dangerous. With your permission, Admirals, yes. The good of the fleet must come first. And Tali needs to find her father. Agreed. And if you die on this worthy mission, Tali, we will see that your name is cleared of these charges. We can discuss that later. Then it is decided. You will attempt to retake the Alarai. You are hereby given leave to depart the Raya. A shuttle will be waiting at the secondary docking hangar. Be safe, Tali. This hearing will resume upon your return, or upon determination that you have been killed in action. Oksa. Szóval akkor mehetünk, és kideríthetjük, hogy mi van ott, és helyre rakhatjuk a dolgokat. Ezért természetesen itt is van egy fajgyűlölő. Thank you for Mert miért agreeing ne to take lenne? back the Alarai, Shepard. The Admiral sounds sure that my father is already dead, but... I don't know. We won't know anything until we get there. How are you holding up? They just threw a Azért lot of Tali fire nagyon at you. bízik benne, hogy az apja még életben van, bár mondjuk elég kicsi az I esélyre. knew this would be bad, but I guess you're never really prepared to be charged with treason. And my father, I don't know. He could still be alive. They don't know for certain that he's dead. I just don't know, Shepard, and I need to find out. Is there anyone here you want to talk to before we go? We can talk with the Admirals. It might help us to see what their viewpoints are. But I doubt we'll change anyone's mind by talking to them privately. Hát igen, tehát... Let's go. Right. The sooner we get to the Alarai, the sooner we'll know what happened. Shepard, the secondary docking hangar is through the conclave chamber where you are now. The shuttle they have provided is unarmed. Nagyszerű. Whatever Geth are on the Alarai have likely built more of themselves. Expect heavy resistance. Jó, tehát kapunk egy siklót. Majd mindjárt beszélünk az admirálisokkal. Tehát kapunk egy siklót gyakorlatilag. És... felderíthetjük azt a... Most se tudom a hajónak a nevét. Mi a hajónak a neve? Árulás, itt lesz. Alarai. Vagy hogy a francba kell kiejteni. Lényegében meg kéne keresnünk Talinak az apját, mert ő nagyon bízik benne, hogy még életben van. Majd meglátjuk. Bízunk a legjobban, egyébként elég tragikus a története a Kórián fajnak.
tipikus gépek lázadása szituációról van szó. Megalkották robotmunkára a geteket, akik öntudatra ébredtek és fellázadtak ellenük. Úgyhogy az emivel csak óvatosan. Terminátor sztori. Na. Loyalty to the fleet is about more than just killing them. Talizor is guilty. Call Rieger. Shepard, Talizora, good to see you both. Wish you were under better circumstances. What did they get from our readings? Damnedest things, just like they said. No way the sun on Haystrom should have been acting that way. So that dark energy theory is right. That's troubling. Ugye Haystromról szedtük össze, csak oda akarok nézni, ott van a kamera. Tehát a Haystromról szedtük össze Talit, tehát ott volt az a küldetése, hogy a nap abnormálisan viselkedik, túlságosan aktív. What are you doing aboard the Raya? It sounds like you gave your report to the Admiralty already. Well, stayed to argue the charges against Talizora. I've served with her and she deserves better than what she's getting. Thanks, Carl. Just stating facts, ma'am. Have you had any luck talking to the Admiralty board? Admiral Ron asked my opinion about the Geth since I'd fought on Haystrom. Jaj, tényleg ő volt a rakétavetős csóka a Haystromon, tényleg. Őt mentettük meg. Ahogy szóltunk neki, hogy állj már le. Ő egyébként mellettünk áll. Természetesen. Na, itt van egy admirális. Talizora, given the circumstances, are you certain that speaking to me is appropriate? Na, vagy az a másik nő, vagy pedig ez a Claudia Black, de nem tudom, hirtelen hang alapján nem tudom felismerni. De lehet, hogy ő. Pontosan. Mindenki adós azért neki is. If you and your father were actually experimenting on active Geth subjects, then you are simply idiots. No reason to waste resources on a trial. If not, then this was a tragic accident in the pursuit of a higher cause. Again, no trial is needed to determine that. Figyelj! Köszi az infót. It was a pleasure to meet you, Commander. Igazából ő most jelen pillanatban próbál, hogy kiveszem ilyen semlegesen hozzáállni a dolgokhoz. Itt van Vítor is. Shepard, how did you get onto the Raya? Shepard is here to help me with my trial. Oh yes. Őt még gyakorlatilag legelején, játék legelején tettük össze, amikor legelőször találkoztunk Talival. De jó. Tali could use some friends right now. Would you be willing to tell the admirals how she helped you? No, I mean yes, but I already did. They came to see me. I didn't want to talk in a crowd. Vitor is doing well, but he isn't ready for a public speech just yet. I talked to them. So did that soldier, Cal Rieger. We both told them about how you helped us. I hope it helped. I'm sure it did, Vitor. Thank you. Kicsit pattogott, mint a gumilabda. Do you remember anything else about the collectors? Anything at all? Bármi olyan. I'm sorry. Every time I go back to that place in my mind, I... Vitor, come back. It's okay. I want to help, but I can't. I didn't see anything, and what I remember... Don't worry, Vitor. We're going to find the things that did this, and we're going to kill them. Pontosan, pontosan. De azért reméljük, hogy jobban is vagy. Pontosan, azért szerencséje volt, hatalmas nagy szerencséje volt. Ókés. Na, tök jó volt, Vitorra is találkoztunk. Tök jó, hogy rendben van. You set me up, Shala. You told Captain Donna not to say anything? I don't hear that my father may be dead until I'm in the trial? Why? The admirals needed to hear the Tali shock in egy your picit voice. ideges. Otherwise, they might not have let you try to retake that. Csak egy picit. Nagyon fura, mert folyamatosan abban az irányba néznék most. I am sorry. We cannot afford sensitivity, Tali. Hát az igen, ez kicsit sok volt egyébként, tehát... She has nobody else to speak for her, Shepard. I am doing everything in my power.
That's what her father would have wanted. Don't say it like that. He could still be alive on that ship. You should get to the Alarai soon. Is there anything else I can tell you? Nem, köszi. Good luck on the Alarai. Jó, tehát vele beszéltünk. Itt egy admirális. Tali, I'm glad Admiral Ron got you leave to hit the Alarai. Hopefully you'll find something that clears your name. Ő velünk I'm van. more concerned with finding my father, Admiral. I wish you luck. Blow up some geth on the way. And your Captain Shepard, Admiral Hangerel Vasnima. Ez annyira fura, hogy Shepard kapitány, vagy Captain Shepard. Glad to see Tali's captain knows how to handle a courtroom. I'm just here to help Tali, Admiral. I'm glad someone is. You believe I'm innocent, don't you, Admiral? I know you and your father. You put too much of yourselves into this fleet to do anything Pontosan. to jeopardize our safety. And you're both smart enough not to make mistakes like the ones Na, that say you tessék. made. Végre aki mellettünk áll. Hang in there, kid. Thank you, Admiral. Ott a köcsög, ő a genyó. Judging by your ability to play to a crowd, human, I have done Tali a favor by stripping Vasnima from her name. Commander Shepard, this is Admiral Zalkorus Vasquibquib. Quib. I take no pleasure in this, Tali, true. So don't ask about the name. Megkérdezzük. You have a ship named Quib? Oh, here we go. Our people have, during difficult periods, purchased pre-owned vessels from other cultures, and have, on occasion, had difficulty altering the ship's registry information. The citizens of these foreign-named ships have borne the stigma of these names with grace and honor. If it bothers you, maybe you should find another ship. I've occasionally entertained the idea of requesting a transfer. Something with a nice, respectable name. Quib. The Deferens or the Ictomy. But I am proud of the Quib. And I will not flee because of petty insults. We should move on. Goodbye, Talizora. Be well. I'm surprised to hear you say that. I don't hate you, Tali. I just think your father's plans for war were wrong. Háborús tervek. Mi a anyádról beszélsz, Quib? Ez a... Don't ask about the name. Piszok nagy. Jó, akkor most már csak az Alarai-ra kell eljutnunk, amit mindjárt egy siklón keresztül meg tudunk ejteni. If anyone can retake the Alarai, Talizora can. De nem csak Talizora, itt van egy Shepard is, bocsika. Talizora Vasnima. Oh, sorry. I mean Normandy, igen, és Normandy is marad, tehát nem kell itt a gyökerekkel lenni. Can you tell us anything about what we'll find on the Alarai? Igen, mondjuk az jó lenne. Valószínű, hogy getek. Not many Marines made it back from the initial assault. They talked about massive waves of geth, though. More than there should have been. There shouldn't have been any at all. Right. I mean that they're afraid the geth are building or repairing more of themselves from materials on the Alarai. Hát akkor, let's go. Of course. I'll unlock the shuttle now. Good luck with those geth, Talizora. Kira Selai. Neked is. Ott jövünk. Azért mennyire gánya már, hogy nem képesek visszafoglalni egy vastól a hajót. Tehát... Jó, én értem azt, hogy erősebb, meg minden, de csak egy darab vas. Zseblámpa van a fején, a szemhelyen. Hostile spotted. Ott van-e? A zseblámpa miatt elég könnyű megtalálni őket.
Az a baj, hogyha ezek láthatatlanná válnak, akkor csak én látom őket, a csapattársaim nem, tehát... Ők csak nézik, hogy én mi a túróra lövök. De azt már nem látják, hogy esetleg be is csapódik. Vagy ugye semmibe eltűnik a lövedék. Na, itt már bent van a rendszerbe a getek cucca. Nagy szarú. Mennyire áll most már a nehéz fegyver? Ó, vassza 21, jó. Ott egy feltörés 4002-ért. Jó, 2 megvan. Kéne egy harmadik. Lehet, hogy elmentem már fel, mit van. Kell a pénz, mert most elég sok lóvét elköltöttünk már. Ugye a páncélok. A páncélokat páncélt nem módosítottam. Vettünk egy csomó páncélt. Azt hiszem. This is one of the storage units I sent to father. Na jól rémlik. Looks like parts from a disabled repair drone, plus a reflex algorithm that I didn't recognize. I got this on Haystrom. Segít innen valami, igen, tehát gyakorlatilag itt van. Tényleg küldött get dolgokat, Tali, de passzívak voltak, ki voltak már kapcsolva, semlegesítve voltak, tehát... I don't know which possibility is worse. That I got sloppy and sent something dangerous, or that father actually did all this. Na vajon merre kéne nekünk menni? Össze benézzünk ide. Itt egy monitor, amit fel tudunk törni. Valamit kapni fogunk ebből, mert nincs összeg. Azt mondja, hogy... Nem, csak majdnem. Na, ott van. Meg is van. De mit kapunk? Get pajszilárdság. Get pajszilárdság. Nincs is get a csapatunkba. Vagy most én értek valamit félre? Ó, bat meg! Tényleg aktiválódtak. Azt akartam mondani, hogy nagyon fedezékesebb tűnik a hely. Ó, hogy az a... Jó van, zseblámpa fejű. Zene még van, úgyhogy még lehet, hogy jöhetnek. Ja, ez csak ilyen hozzáférős, nem feltörős, jó. Itt egy lejátszás. Ájjjjjjjjjjjj. Gyakorlatilag ott már támadták őket rendesen, be volt zárkózva valóva, de átégették a ajtót. Gyakorlatilag itt mondta, hogy ne is nagyon próbáljon meg a flotta gyakorlatilag visszafoglalni a hajót. Ne kockáztassák azt, hogy esetleg a flottának a többi része is megfertőződik a get cuccokkal. Get ready to fight. Érted? Get ready to fight. Érted? Meg get. Érted? Meg get.
ártattlanokat kell minél előbb leszedni, mert a többit azt tudják szedni Garuszék is. Adtuk nekik. Helyre kiterültél, tesó. Van-e ittente még valami? Hogyne? Paládium. Az mindig kell. Szerencsétlen. Na beszéljünk Talival. This console might have something. Most of the data is corrupted, but a few bits are left. They were performing experiments on Geth systems, looking for new ways to overcome Geth resistance to reprogramming. Na, itt kísérletezés zajlott. Do you think testing weapons on the Geth was right? It's not testing weapons on prisoners, Shepard. I only sent Father parts. Even if he assembled them, they wouldn't be sapient. You saw what Saren and Sovereign did with the Geth. Any research that gives us an advantage is important. Did you know what kind of tests your father was running? No, Father just told me to send back any Geth technology I could find. Aha, tehát nem mondta el, hogy miről van szó, fasza. He might be testing weapons, but I thought he was just working on new ways to bypass shields or armor. Could any of that data clear your name? Doubtful. This is mostly results data, effects of different disruptive hacking techniques. I don't understand all of it. But they may have been activating the Geth deliberately. I don't know. Nothing here says specifically, but if they were, then Father was doing something terrible. Igen, tehát itt most mondta el, hogy lehetséges, hogy szándékosan aktiválták ugye a Gethet. Was this going to bring us back home? Maybe it's time for your people to let go of reclaiming your world from the Geth. You have no idea what it's like. You have a planet to go back to. Igen, mondjuk ez kicsit most gáz volt, Shepard. You've got a place here, Tali. Don't throw it away in a war you don't need. Don't need? Shepard, if I don't wear a helmet in my own home, I die. A single kiss could put me in the hospital. Every time you touch a flower with bare fingers, inhale its fragrance without air filters, you're doing something I can't. Damn the pilgrimage. Without it, I might never have known. Elég szar életük van így a kóriánoknak így. Gyakorlatilag bárhol, ami nem a szülőbolygójuk, kötelező nekik viselni ezt a rohadt ruhát, mert akár bele is halhatnak, csak abba, hogy léteznek ott. For anyone alive now to watch a sunset without a mask, we must take back our home. At the very least, we can take back one ship. Come on. Jó. Puty. Ott már jönnek is. Aha. Őt elégettük. Jaj, ne! Adni kell neki, kevés a HP. A láthatatlant kell lőni. Osz! Hova ment mellé? Ez milyen kameramozgás volt?
Na. Ennyi? Úgy tűnik. Lehet, hogy lent van még egy. Valahol van még egy, mert hallom. De látni nem látom. Na. De lőni is lő. Bent lenne. Fenn nincs. De! Nézd már. A kis genyója elbújt. Azért hallottam én, hogy valahol nyekergett. Ja, itt egy hozzáférés 2400-hoz. Itt valami volt. Ja, ez. First entry. Our hacking attempts failed. The Geth have an adaptive consciousness. Hack one process and the others autocorrect. Still, we're making progress. Rail Zora is convinced we'll have a viable system in less than a year. This weapon will put our people back on the homeworld, and it's all because of Rail Zora. Fel akarták törni a geteket, de lehet, hogy a getek, ahogy fel akarták őket törni, gyakorlatilag visszatörtek. Most kicsit hülyén hangzik, de most ez lesz, nem? Jó, innen összeszedtünk mindent. Beszélj Talival, ez az apukája lesz. Father! Azaz. Szegény. No. You always had a plan. Masked life signs or an onboard medical stasis program maybe. You wouldn't. Hát, most viszont... They're wrong. You wouldn't just die like this. You wouldn't leave. Hey, come here. Annyira jó a magyar fordítás itt a szövegben, hol tegezi, hol magázza. I'm sorry. You've got nothing to be sorry about. Maybe he would have known I'd come. Maybe he left a message. Lehet, igen. Ó, van is valami. Tali, if you are listening, then I am dead. The gas igen. has gone active. I don't have much time. The main hub will be on the bridge. You'll need to destroy it to stop their VI processes from forming new neural links. Make sure Hangerl and Darozen see the data. They must. AI. Thanks, Dad. He knew you'd come for him. He was trying to help you. It's not perfect. It's not what you wanted. But it's the best he could do. De legalább tisztázni tudjuk a nevét, mármint Talinak. Az apjáit már sajnos nem. De Taliét igen. Ja. Véget vetünk ennek, de először szedünk innen egy kis pénzt. Óriánoknak már úgyse lesz rá szükségük. Az a 500. Szerencsétlenek. Ó, 2700. Ez ide. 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 És ide. Jó. Akkor el kell jutnunk a hídra. Jaj. Pont a másik irányból, Tali, beállsz velem szembe! Te! Úgy tudtam, hogy megkerül minket.
Egy kurva get előjáró is van itt. Nothing's faster than Jatiga's paws. Szétlőjük a seggét! Hát felgyújtottuk a seggét. Vándorflotta hajómodell. Na ez volt az egyik, ami hiányzott. Van-e itt még más, amit fel tudunk venni? Na itt ez kell majd nekünk, csak körülnézek. Ott már bent már nem láttam semmit, de azért még egyszer megnézem. Az ajtó van már csak. Ennyi. Jó. Ezen a híd. Még ablak sincs. This console is linked to the main hub Father mentioned. Disabling it shut down any geth we missed. It looks like some of the recordings remained intact. They'll tell us how this happened, what Father did. You sound like you don't really want to hear it. No. We have to. Igen, ez muszáj. This is terrible, Shepard. I don't want to know that he was part of this. Do we have enough parts to bring more online? Yes, the new shipment from your daughter will let us add 2 more geth to the network. We're nearing a breakthrough on systemic viral attacks. Perhaps we should inform the Admiralty Board, just to be safe. No. We're too close. I promised to build my daughter a house on the home world. I'm not going to sit and wait while the politicians argue. We'd have an easier time of it if Tali'Zorah could send back more working material. Absolutely not. I don't want Tali exposed to any political blowback. Pontosan. Leave Tali out of this. Assemble new geth with what we have. Bypass security protocols. Új getet! Anyád! It sounds like he was doing this for you. I never wanted this, Shepard. Keela, I never wanted this. Everything here is his fault. I tried to pretend it didn't point to him, but this... When this comes up in the trial, they'll... We can't tell them. Not the admirals, not anyone. Legyünk vele rendesek. Meglátjuk. We're not going to decide anything here. Let's see what the admirals say once we get back. You're my captain in this hearing, Shepard. It's your Talán elég decision. magas a paragon szintünk ahhoz, hogy ne kelljen felhasználni az apja örökségét. If we wait too long, Vagy they'll decide we're ne already pusztítsuk el az apja dead. örökségét. Meg a hírnevét. Na, jövünk visszafele. Olyan szép kicsi ez a vándorflottának a hajója. We need to face facts. There has been no word. There is no reason to think Tali'Zorah survived. Ember, itt van! The hearing is already underway. We must trust Shepard's offer of assistance. It's only been a few hours. Megy a meghallgatás nélkülünk. Már meg anyukátokat. Very well. Is the Admiralty Board prepared to render judgment? Na, álljon meg mindenki egy szóra. Sorry we're late. Tali'Zorah Vas Normandy saved the Alarai. I hope this proves her loyalty to the Quarian people. Her loyalty was never in doubt, only her judgment. Perhaps Tali'Zorah can offer something to encourage more trust. Megpróbálunk valamit. Did you find anything on the Alarai that could clarify what happened there? Na most fog kiderülni az, hogy meg tudjuk-e oldani, úgyhogy ne mocskolj be az apját. Shepard, please. Does Captain Shepard have any new evidence Kapitán. to submit to this hearing? Meg tudjuk oldani. Tali helped me defeat Saren and the Geth at the Citadel. That should be all the evidence you need. But if you want more, I can present the Normandy, which Tali also saved from Geth forces, even though it's too quiet for her to sleep well. We still don't know what happened on the Alarai. No, Admiral, you don't. But you gave her my name. I'm her captain. I trust her with my life, and I'm telling you that she's innocent. Pontosan. And we should just trust this human's opinion? We placed Tali's life in the humans' hands.
Igen, ránk bíz a Talit, de nem bízik meg bennünk. Rasszista. Are the admirals prepared to render the judgment? Na? Ártatlan? Anyukád. Úgy helyes. Talizora, in light of your history of service, we do not find sufficient evidence to convict. You are cleared of all charges. Győzelem! Commander Shepard, please accept these gifts in appreciation for you taking the time to represent one of our people. With all due respect, Admiral, I didn't represent one of your people. Mindig jól jön a lóvé. So you did, Shepard. This hearing is concluded. Go in peace, Talizora vas Normandy. Köszönjük. I can't believe you pulled that off. What you said. Azt mondtam, amit kellett. Speak like that on my behalf. Thank you for being there for my father and me. Even when... Thank you. Well, you can still go back in and get you exiled if you want. Thanks. But I'm fine with things like this. It's fun watching you shout. Come on, Talizora vas Normandy. Let's get back to our ship. Így igaz. Thank you, Captain. This is valuable. Na. Mit kaptunk amúgy? Példakép, igen. Tegsebzés, akkor nem is lóvét kaptunk. Nem baj, az is jól jön. De összességében az összeszedtünk 42 000-et. Treason achievement. It's treason then. Commander, you've received a new message at your private terminal. Természetesen az is egy másik franchise. Úrnod sámán. Jó, hát lényegében tartsuk életbe. Jó. Talinak a küldetése akkor így megvolt. Menjünk először Jacobhoz. Pontosabban ide jövünk, de még nem kezdjük el a küldetést. Meg kéne nézni azokat a páncélokat akkor. Melyik bolygó lesz majd az? Ez. Jó, ide állunk mellé. És akkor kapitányi, pontosabban parancsnoki kabin. Na. Páncél. Sisakban mink van. Ugye most van ez ad nekünk pajzs, ezt meghagyjuk, ez tetszik. Ez pajzszilárdságot ad. Életerőt ad viszont az, ami most van. Ez segíti a pajzsregeneráció megindulását. Ez meg az alapunk, ami a képességek sebzését növeli. Én az életerőre szavazok, mert az mindig jó jön. A fegyver sebzés növelményt, egy standard felpáncélunk volt még. És van egy ilyen aszimmetrikusunk, ami az életerőt növeli, úgyhogy mindenképpen. Egy kicsit hülyén néz ki, de nem baj. Akkor ez a lőszer, az mindig kell. Életerő. Jó, oké. Kicsit módosítgattunk itt a cuccon, lényegében a válpáncélt cseréltük le. Nem
kell, igen. Na, Jacob féle lojalitás küldetés. Anomália. Ez gyakorlatilag hasonlóan működik, mint amikor nyersanyagot szkennelünk. Annyi különbség, hogy ilyenkor egy adást keresünk, és van egy kis fehér kis nyilacska, ami mutatja, hogy merre kell vinni, és meg is van. Viszont egy csomó nulladik elem is van még itt mellé, azt ilyenkor kiszedi? És kíváncsi vagyok, mert meg akarom nézni. Kiszedte, igen, szuper. Ezt sosem tudtam, hogy ilyenkor kiszedi-e vagy nem. Na. Azt mondja, megkaptuk. Igen, jó, megkaptuk az új öltözékét is. De az övé az maradt. Hát itt Mordinét már átállítjuk. Jacob, az mindenképpen kelleni fog. Jöjjön most Grant. Ha már neki úgyis feloldottuk a lojalitását. Nem használtuk az ejtést az előzőben, most viszont kelleni fog. Ki van maxolva a példakép, nagyon jó. Van 4 pontunk. Én szerintem az lesz, hogyha már megkaptuk ezt a begubózás nevű képességet. Páncél bónusz, maximális pajzszilárdság 50%-kal. Gyakorlatilag azt. Rövid időre jelentősen fokozza a páncélvédettséget. Jó, az király. Jacobnak van 14 pontja. Mindenképpen ezt, mert ugye ez ad neki HP-t. Azt mondja. Na persze, hogy plusz 40 HP-ra, hát mindenképpen. Ugye ő biotikus, tehát ezt ki tudjuk nála maxolni. Feltöltődése. Legyen hatósugaras. Van egy 3 méteres hatósugara. És akkor gyújtó lőszerre még ezt a 2-t rá tudjuk rakni. Jó. Jó van. Ugye Jacobnak a mindig mellékküldetésként akarom mondani, a lojalitás küldetése az gyakorlatilag arról szól, hogy kapott egy segélyhívást arról a hajóról, amin az apja szolgál, ugye, hogy lezuhan, de a hivatalos infók alapján már évek óta nyoma veszett ennek a hajónak, vagyis hát megsemmisült. Jó, tehát a hajó, ami ugye ott van, ugye lezuhanva, ugye nincs rajta élet, de Idi azt javasolja, hogy nézzük meg, mert ha élet nincs is rajta, lehetséges rajta bármilyen hasznos dolog. Na, itt van valami. Along with this anymore. We've done horrible things to the crew. The conditions they're in, they don't understand what we're doing to them. Distract them for 2 seconds and they forget what you did before the bruises show. It's got to stop. I'm talking to the others as soon as... Oké, itt valami rosszakságot csináltak a legénységgel. Na. Szedjük innen a dolgokat, itt is egy napló. Ez bolond. Egy orvosi napló. Aha!
itt valami olyasmi van, vagy a levegőbe, vagy valami nem tudom mibe, hogy gyakorlatilag elfelejtik az emlékeiket. Captain Fairchild knew this crew. His replacement doesn't command the same level of respect. I'm hoping the man has it in him, but I don't. Jó van. Eltörjük gyorsan. Kis pénzért. Tehát itt van valami, ami a memóriájukra van kihatással, hogy is volt. Hát úgy látom, hogy ennyi minden volt. Repeat, toxology alert. Danger of rapid neural decay. Local flora chemically incompatible with human physiology. Így igaz. Most mondja a VI, hogy itt a helyi növényzet nem kompatibilis az emberi elmével. From the look of it, this beacon's been here a while. Why would they wait years to signal? Pause in beacon protocol. 8 years, 237 days, 7 hours. Pause is recorded as record deleted by acting captain Ronald Taylor. Hoppá. That's not right. My father was first officer. Ronald Taylor was promoted under emergency command protocols. Other flagged issues: unsafe deceleration, local food and neural decay, beacon activation protocols. Itt valami miatt ugye helyettes kapitány elő lett léptetve ugye a Jacobnak az apja, illetve ugye maga a vészjelzés is szándékosan 8 éve későbbre lett késleltetve. Where are the survivors? Captain Harris Fairchild reported killed following unscheduled suborbital descent. First Officer Ronald Taylor promoted in-field to acting captain. But where is he now? The location of the remaining crew of the Hugo Gernsback is unknown. This beacon has been unattended for several maintenance cycles. I assume unsafe deceleration refers to the crash. Give me the details. Following an unspecified impact and sublight drive failure, the Hugo Gernsback made an unscheduled descent at 465% of theoretical recommended suborbital velocity. The Hugo Gernsback then decelerated at 782% of theoretical recommended approach velocity, sustaining significant damage to investment and crew. Oké, tehát ja, lezuhant. Local food impairs brain functions? What are the effects? Impairment of mental function due to chemical imbalance begins within 7 days of ingesting local flora, regardless of decontamination or preparation. Impact on higher cognitive abilities and long-term memory is cumulative, but significant within a standard month. It is not known if neural decay is permanent. Data collection was not completed. Come on, let's get going. Jó, lényegében a helyi kaja az kicsinálja itt az embereknek az elméjét. Aj, fedezékesnek tűnik. You came from the sky? The leader said someone would come. He delayed for so long, but he still has power. Some have lost faith. The hunters. They will have seen your star. They will not let you help him. Nyugi van. What are you talking about? You're not making sense. I don't remember how to say it. He's our leader and we serve so we can go home. But oh, jaj. Értem. They were cast out. He exiled them. So they hunt his machines and those who help him. They don't believe that rescue will come. Hunters, they won't stop until the leader is dead. Valószínűleg a leader, ez a Jacobnak az apja lesz. És vannak, akik mellette állnak, vannak, akik nagyon nem. És ugye akik nem, azok száműzve lettek. De most azok ilyen vadászok, és
hát támadják azokat, akik mégiscsak ez a vezető mellett állnak. Honnan? Onnan is vagy. Akkor gyere csak itt. Jaj, Jacob, te egy kiterültél. Ó, de elment mellette. Jó van. Those humans were not decaying. They were feral. My father wouldn't let this go on. Something is very wrong. Igen, valami nagyon nem jó. Ebbe igazad van, Jacob. Mondjuk azt, hogy az apád egy őrült. De... Jaj, ne! Strip for parts. Tech's wearing out. Those hunters must be laying on the pressure. Nem tudom, én eléggé egy darabnak nézem. De jó van, te mondod. Is that a settlement? They'd better be friendlier than the beach group. I need answers. De legalább vannak túlélők. Tim, but from the same clan that attacked us. Igen, viszont mind nő. There aren't any men here. Maybe it affects genders differently. Makes males get violent. Igen, lehetséges egyébként, hogy máshogy hat a férfiakra. They die or get stronger. How else should it be? It doesn't matter right now. One of these people must know what my father has to do with this. You have his face. He promised to call the sky, but he sends nothing. He forced us to eat, to decay. Ah. You are cursed with his face. Igen, tehát a vezető az valószínűleg Jacobnak az apja, mert ugye az ő arcát viseli, és ugye arra lett kényszerítve, hogy egyenek, hogy leépüljen az agyuk. Not the best reaction to the family resemblance, Jacob. Why would my father force his crew Sumi. to eat toxic food? Look at these spoiled food stores. They've been eating only that toxic local food for who knows how long. Like that wasn't obvious enough. He keeps us, protects us. What the hell? Somebody... He is bad. He has a bad face like the other. Like him. You'll hurt me. Viszont nem tetszik nekik Jacob, nagyon. Ajaj! Ajaj! Igen, az van. Megküldték a mekeket. Tactics like this are fit for prisoners, not your own clan. Well, that would make them hate him. Maybe it was just for defense. És csodálkozunk, hogy nem kedvelik. Itt van egy doktor. Please, here. You have his face, but you fight his machines. Hát pontosan, mert mi jó fiúk vagyunk. This, I forget how to read. Elfelejtettem olvasni. What he promised and what they did to us. We need the sky. Take us back to the sky. Jacob, what does it say? It's a crew log. Legénységnapló. Some of them thought the beacon repair was taking too long. They were afraid they'd run out of supplies and lose their minds to the decay. My father restricted the ship food for himself and the other officers so they wouldn't be affected. Everybody else had to eat the toxic food and hope for treatment later. The rest is a casualty list. A few mutinied over the decision. My father and his officers turned the mechs on them. He wasn't command material and it got to him. Couldn't keep the crew in line without violence. It didn't stop there. More incidents, harsh punishments. It's like they're cattle.
toys. In a year, all the male crew members are flagged as exiled or dead. They separated out the women, assigned them to officers like pets. Jézusom. After the fixed, the officers appear in the casualties too. After, my father took control and didn't stop it. Do you see an explanation for this? He's your father. Is he? Ez hülye. None of this fits. Maybe the initial decision, but the rest? Abuse of power doesn't get any clearer than this. I need to find this man. Jó, hát lényegében... igen, itt fel kell robbantanunk. Az nem az. Így. És most futi van, mert mindjárt robban. Na, tehát itt Jacob apja egy elég nagy köcsög volt. Ugye a túlélők közül csak a tisztekre tiszteknek engedélyezte a rendes ellátmánynak az étkezését. A normál túlélők a helyi kaját kellett, hogy egyék, így megbutultak. Ugye sokan fellázadtak ellene, akik fellázadtak, azok számon űzve lettek. És a nőket ráadásként meg gyakorlatilag szexrabszolgaként használta. Ugye, akik fellázadtak, rájuk lettek hívva így a mekek. Igen, az vagy, Krogan vagy. Ennyi múlt. Feel the blood rage. Nem sokon múlt, hogy meg ne puftuljunk. Vagytok-e még? Vagytok? Hát. Durottassunk egy kicsit ezzel is. Ez se jobb. Mondjuk, hogy rendesen tudnék lőni, akkor biztos jó is lenne. De én vagyok a béna, ez tény. Shield down. Gravity's one mean mother, huh? Jött nekem. Jó, megvannak. Aha. Most nem tudom, hogy ez rádió-e, vagy felvétel. Fel kell tartóztatni őket. Csak kikre gondol és mikre? Nehéz pisztolysebzés. Az azért jó, mert nem használok nehéz pisztolyt. A nyílt terep, a végén fedezékkel. Ugye így éreztem. Feel the blood rage. Blood rage, az.
neked előre kell vonulnod, persze, de nem baj, majd megpusztulsz. Target down! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Azaz. Yeah, yeah! Ah, ő azt hiszi, hogy most kimenekítjük. This thing is not my father. Hát azért... Ah, így már elesett. Incoming. Ó, te! Feel the blood rage. Feltöltődtetne az adrenalin, mert azt ki kéne iktatni. Nothing can hurt me. Téged nem, de úgy látom Jacobot igen. Az ügyes volt. Jó, vigyázzat, robban. Azt a kamera kezelést. Hú, te. Ja, mert van ott egy ilyen is, jó. Be volt célozva, csak úgy mellesebb mondom. Még onnan is jó van. Nothing can hurt me. Too late. Now you're dead. És akkor meg kell várni, hogy visszatöltsen kicsit a pajzs. De annyira jó helyen áll egyébként bent a fedezékbe, hogy senkit nem látok. Menj vissza, menjél vissza, persze. Még mindig élsz? Feel the blood rage. Na most kapod. We can go home. Enough with the toys. I need to look my father in the eye and hear him justify this. De jó, felébredt a kis Jacobunk. Kialudtad magad? Hát ott fiam, ezért mondtam, hogy nem kell előre menni, mint veszett fejsze nyele merülés közben. Megfontoltad, inkább fedezékről fedezékre. Nem, te mit csináltál? Előre nyomultál. Becsodálkozó, hogy kinyírnak. Na. Gyökérzet! Tudsz magyarázatot adni a hülyeségedre? Te, páfú, páf! You're here. I knew a real squad would blow through just fine. Sorry if the mech scuffed your pads. I'll get you something nice when we get back to Alliance space. I've got to have some back pay coming. What about your crew, acting captain? Total loss. The toxic food turned them wild. They propped me up here in some kind of ritual behavior. Waiting for a chance to signal us. De is próbálja beállítani magát ártatlannak is, hogy ő gyakorlatilag fogolyban van, fogolyként van. Who are you exactly? Hát, jobb lenne, befognád, igen. Commander Shepard of the Normandy. I believe you're acquainted with Mr. Taylor. Taylor? Jacob? No. Not Jacob. Why not me? Would 10 years of this look better to anyone else in the galaxy? You have to understand, this isn't me.
The realities of command, they change you. I wasn't ready for that. I made sure you were taught right. Before I left, I hoped to leave it at that. I'm not unreasonable, Captain, but 10 years? What happened? God damn it! Why did you do this to your crew? There was resistance to the plan. Mutiny. We had to take a hard line to keep Persze, mert az te terved, nem hallgatsz másokra. As the decay set in, we made sure the crew were comfortable. Some even seemed happier. Ignorance is bliss, right? And they were grateful for guidance, like an instinct. Pure authority was easy, at first. Months in, the effect lowered inhibitions. They got territorial. Rank, protocol, they couldn't understand. We had to establish dominance. After a while, the perks seemed normal. That's it? You created a harem and played king? Így igaz, egy háremet csináltál, meg királyoskodott, igen. But when the beacon was ready, revealing what happened didn't seem like a good idea. We can help these people. Cerberus can have ships here in days and pull everyone out. He's not worth the fuel to haul him out or the air he's breathing. He's damn lucky I don't think he's even worth pulling the trigger. I don't know who you are, because you're not any father I remember. We'll secure him for an alliance court. For every year here, he'll have 10 to think about it. Give him all the time in the galaxy. The man who did this doesn't know right from wrong. I'm sorry, Jacob. I did the best I could. I'm 10 years past believing that. Bátony. Jó. Akkor Jacob is megvan. Alliance ships are inbound to secure Captain Taylor and his crew, Commander. We'll be long gone by the time they get here. Jó, bőribe megy. Don't even give him the taillights. Roger that. What do you mean it wasn't you? Jacob, if I had leaked the information about the Gernsback, I would be smiling at your resolution of the situation. I am not smiling. Nothing goes through this ship, my ship, without a report to you. I had no more reason to believe Jacob's father was alive than he did, but I'm happy to know the situation is behind you. Fine, you didn't forward it, so who did? I did. Hoppá! Figures. Who else could get into Cerberus channels? It was hardly classified, just obscure. There was a time when it mattered to you. Sending this along seemed like keeping an old promise. I keep my promises. Miranda, we'll discuss your liberal interpretation of security protocol in private. Jacob? Kicsit szembe ment a hőnivel. You good with this, Jacob? It's all bull, Shepard. Captain Taylor can rot in prison. Doesn't change who I am or what I know. I've already mourned the man he used to be. I guess he was a good enough father that even he can't screw up what he taught me. You had no idea Miranda was behind this? No, she's got a good memory. Selective, but good. I haven't thought about those days in a long time. Can't figure which promise she meant, though. Not sure I really want to know. She requires a better man than I. Come on, we've got work to do. Aye, Commander. Okay. Shepard, thanks for the help. Ugyan nincs mit. Jacob is rendben van, ez egy ilyen kis rövidebb kis küldetés volt, de Jacob is megvan. Jó, és akkor Jacket mondtam még, amit biztosan fogunk csinálni. Commander, you've received a new message at your private terminal. Ezek az üzenetek. Jó. Fontos kérés.
nehéz páncélzat. Ez egy ilyen kis pénzlehúzós szorinak tűnt így nekem, hogy utaljak át 20 000-et. Hajófejlesztés. Nehéz páncélzat. Kell. Mindenképpen. Ez egy akkor fejlesszük a hajónknak a kis páncélzatát. Jó fog még jönni. Jó. Azt mondja. Ott megreli abba az irányba. De egyébként, hogyha nyílnak megfelelő irányba jöttök ki, akkor gyakorlatilag egyből az aktuális rendszer fele néz a hajó, nem kell még pluszba bolyongani. De töltsük fel a készleteket. Jó. És akkor Jack. Okés. Egy másodpercet kérek viszont előtte, el kell intézek egy kis bioszünetet, körülbelül fél perc és itt vagyok. Na, itt is vagyok. És akkor már itt is vagyunk a bolygónál. Ugye Jacket kell mindenképpen hozzuk magunkkal. Neki ugye már itt a DLC miatt igen, van egy plusz öltözék, hát hozzuk azt. Nézzük meg Jacobét. Sötét, mindenki sötét lesz, úgy döntöttem. Jó. Mi kit hozzunk? Ide nem kell olyan ide nagy valami. Nagy poén lesz, hozzuk Mirandát. Ez igen, őt nem vittük soha magunkkal még eddig, jó? Ezt kimaxoljuk. Ugye ez ad neki mindig életerőt. Azt mondja, úgy látom az életerő mind a két esetben plusz 20. Fegyversebzés 18-ra, vagy 25-re. Képesség feltöltődés idejét 18. Fegyversebzés, legyen a sebzés. Lökés hullám az mindig jó, ha van. Ki is maxoljuk. 12 másodperc a feltöltődés itt is. Lökés hullámok száma 12 szintén. Itt ez 3,5 méter, ez 2,5 méter, viszont ez 700 Newton, ez pedig 500 Newton. Komoly lesz. Jack kicsit ilyen az agresszívabb fajta, kell a pusztítás. Vonzásban meg akkor ezt a kettőt rádobjuk. Miranda. Na. Mirandának szerintem túltöltődésre és a torzításra rányomjuk ezt a 2-t.
és pontosabban 3 pontot. És az ejtésre. Jó. Így lényegében el van osztva minden pont neki. Peppernek már 0 pontja van, úgyhogy így át. Viszont mivel Jacknek nem vittünk még semmit, ezért jó, simítál. Hű, az előző küldetésben nem raktuk be egyébként Grantnak a kis pucskáját. Jó. Viszont így akkor Mirandánál sincs az bent. Így igaz, neki a Tempest kéne, M9 Tempest. Így. Na, jó, csak rájöttem, mit csinálok rosszul. Nálam jók vannak. Ez jó, ez jó. Az a baj, hogy nincs több. Tehát van a gyári. Jó lesz ez. Nekünk is rossz pisztolyunk van. I forgot how much I hate this place. See the landing pad? Has to be on the roof, or the vegetation would overgrow it in a few hours. Shepard, I am picking up thermal signatures everywhere, except at your landing zone. Something's distorting the sensors. This was a secret Cerberus facility. Yeah, they built their equipment to last. Assholes. It was a mistake coming back here, Shepard. Get a hold of yourself. It'll be okay. Ugye itt most oda megyünk, ahol gyakorlatilag Jacket gyerekként fogva tartották. Most neki az a terve, hogy hát felrobbantja ezt az egész kódszerájt. És azért poén ugye Mirandát hozni, mert hát ugye a Cerberus tartotta fogva Jacket, és hát Miranda meg ugye Cerberusnál dolgozik, úgyhogy jó buli lesz. Lesznek itt beszólogatások. Na. Merre a menet? Ott a lépcső. Let's just get in there and plant the bomb in myself. I want to watch this place burn. Jó, hogy lesz, felrúrantjuk, csak... Várjál. A gyújtót azért nyomjuk rá. Nézzünk előtt azért kicsit körbe, mielőtt felrobbantanánk ezt a szart. Egyébként egyetértek veled, mert szar hely, úgyhogy... I think they brought new kids in these containers. They were messed up and starving, but alive. Usually. Itt van egy feltörés. 3000-ért. Ó, ott volt. Csak addigra már késő volt. 1, 2, 3. Oké, egy ajtó van a bal irányba. Biztonsághozol. Sounds like this facility went rogue. You'd like to think that, wouldn't you? He didn't say what they were hiding from the elusive man. Lesznek itt érdekes beszólogatások. I remember escaping to this room, fighting here. I saw sunlight through the cracks in the ceiling. Only a half-dead guard between me and freedom. He was begging for his life. Ugye itt ezen keresztül, a termen keresztül szökött meg Jack. Legalábbis ebbe a terembe is volt, amikor megszökött. Jó kis megkerülések. Az csak tipp volt. Jó, itt felfele nem lehet menni.
Jaj, milyen állat lesz ez? Varánok. Elpörgött. Tök jó, vannak varánok. Itt valami volt. De mi volt ott? Mint lett volna ott valami, amit fel tudtam volna venni. Hát nem lehet oda menni. Lyukacsatető! Kis segédcsomag. Itt is van egy kis luk az ablakon. Biztonsági konzol, napló. Security Officer Zimkel, Telton facility. The subjects are out of their cells. They're tearing the place up. Subject 0 is going to get loose. I need permission to terminate. I repeat, permission to terminate. Megsemmisítik, ki akarták hírni. Keep Jack alive. De Jacken kívül mindenkit halálra ítéltek. I broke out when my guards disappeared. I started that riot. Things might have happened that you didn't see. The other kids attacked me. The guards attacked me. The automated systems attacked me. That doesn't leave lots of room for interpretation. Hát csak egy kicsit máshogy emlékszel akkor, mert itt már ugye már zajlott a börtönlázadás, tehát a lázadás, amikor ugye Jack már kitört. Mert ugye azt mondta, hogy hamarosan kitör. This place is supposed to be empty. Who the fuck shot that Baron? It's a fresh kill. Igen. Valaki van itten. Valaki megölte a kutyus, úgyhogy biztos van itt valaki. Ez fontos volt, kis nulladik elem. Na már itt a nulladik alanynak a teremtésénél járunk. Vagyis hát kísérletezésénél. Jaj, fedezékesdi. Jaj! Véres falka. Már nem chargingol sehol. Damn it! Watch where you're shooting. Nyugi van, kicsit fáj csak. Annyira nem. Nézd már. Ha nézek valamerre, akkor miért nem abban az irányba indulsz el, Shepard? Felgyulladt, jó van. Jó, kapja. Most bezze működött neki úgy, hogy kellett volna. A lot of children died here. Even then they were part of the experiment. Bullshit. I had the worst of it and I made it out alive. Mondom én, jók a beszélgetések. Jack nehezen tudja megemészteni, hogy nem csak ő volt itt, és nem csak ő volt veszélyes. Csak ő volt a legértékesebb. Oda nem tudunk bemenni, ha már ott is durogtattak. Nem hagytak el egy kis lőszart. Nem tudunk bemenni. Ajtó megkörülés. De mi a francot keres itt a véres falka? Az egy jó kérdés. Bántés. Azt gondolom.
I'm pissed off. I'm a dangerous bitch, but then I'm a little girl again. Shit. It's complicated. Let's just go plant that bomb. No, mindjárt nyugi, csak azért körülnézzünk, ha nem baj. Ez nem véletlen van itt szerintem. De véletlen. Így már nem. Milyen trouble-ről beszélsz? Itten semmi. Ó, itt csak a varánok varándokolnak. Varándokol. Benézzünk minden egyes kis szállácskába, hát van bent egyikbe valami. They kept children here? Igen, és ezt már Miranda tette fel ezt a kérdést. Nézd már. Azért neki is érdekes ezt így megemészteni, hogy a önszeretett kis cégecskéje mire volt képes így gyerekekkel. Azért is vicces így ezt a két párost így hozni. It's a two-way mirror. Aha. My cell is on the other side. I could see all the other kids out here. I screamed at them for hours, and they always ignored me. Ez egy ilyen kétoldalú tükör, vagy üveg, vagy mi. Ugye a cellája túloldalon volt. Ugye ő látta kint a gyerekeket, de a gyerekek viszont nem látták őt, mert ugye befele pont nem lehet látni, csak kifele. I must have come through here when I broke out, but I don't remember it. Nem emlékszik rá. Jó van. Nézzük itt át a dolgokat. Valahol láttam valamit, amit meg lehet nyomni. Itt van. Biztonsági napló. Entry 1054, Telton facility. The latest iteration of Pergnim went poorly. Subjects 1, 4, and 6 died. No biotic change among the survivors. We lowered core temperatures of surviving subjects, but no biotically beneficial reactions occurred. Hát kísérleteztek a biotikusokkal. Most ez biotikusokat hoztak létre. I hope our supply of biotic potential subjects holds up. We are going through them fast. This is bullshit. They weren't experimenting on the other children for my safety. You can't help what they did to others. Kicsit máshogyan élte meg ő a dolgokat. I survived this place because I was tougher than the rest. That's who I am. You move on, harder and tougher. Ja. Kutatási terminál feltörése. Ezért is valami jó cuccot fogunk nyilván kapni. Meg is van. Amit kaptunk. Biotika sebzés. Nagyon jó. Még egy biztonsági napló. The subjects are rampaging and Zero is loose. We're shutting Telton down. What a disaster. We'll infiltrate and piggyback onto the Alliance's Ascension program. Hopefully, that will give... What? Zero, wait! Shepard, they started up somewhere else. Ascension is an Alliance program. It's a school for biotic kids. They don't torture children there. A lot of this isn't the way I remember it. There was a lot going on. I was dumb. I keep my eyes open now, and I always shoot first. We're getting close to my cell, the place I came from. Let's keep going. Itt nem volt már más. Itt is van egy ilyen kis ülőke, hát... Nem, nincs.
Akkor haladunk tovább. Ó, te! Mit akarnak ezek itt? Yeah, the intruders are here. You want them dead? We have to talk credits. You promised us lots of salvage, but this place is a waste. Fine, we'll put them down. Then I'm coming in there and we're gonna talk salvage. What are you doing here? First we're gonna kill you, then we'll see. Végül is. Kapta. Ja, mondjuk, hogyha nem a kapszokot nyomnám, akkor lehet, hogy könnyebb lenne. Na, hol vagy? Ebbe belenéztem. Adagoljuk. Annyira utálom a krogeneknek ezt a képességét. Az mit táncolgatott? Na, két biotikusunk. Csináljatok valamit. Feküdt. Hol? Hol chargingol az enemy? left is my old cell. Whoever Aresh is, he's in there. I want to plant the bomb there anyway. Might as well do it on his corpse. Jó, van ott még bent akkor valaki, aki ugye felbérelte a véres falkát. A mindjárt... Hogy te megkerülés? Mindjárt elbeszélgettünk vele is, ilyen finoman. Megmondjuk neki, hogy húzza anyádba, vagy golyót rakunk belét. Na jó, nem, ennyire nem vagyunk gonoszok. Illedelmesen megkérjük, hogy fel fogsz robbanni, hogyha nem kotródsz el. Mert amúgy az lesz. Boom. Come out. We know you're here. Who are you? My name is Aresh, and you're breaking into my home. Otthona. I know you, Subject Zero. So many years have passed, and I thought I was the only survivor. My name is Jack. How the hell do you know me? We all knew your face, Jack. They inflicted horrors on us, so their experiments would kill you. You were the question, and I'm still looking for the answer. Looks like you're not the only one pulled back here, Jack. I tried to forget this, but a place like this, it doesn't forget you. It follows you. I hired these mercs and came back almost a solar year ago. We're rebuilding it piece by piece. I'm gonna find out what they knew. How to unlock true biotic potential in humans. I'm restarting the Telton facility. It will be beautiful. Hát te meg bolond vagy. hole in the ground. He's trying to justify what happened by using it? You do the same thing to new kids? Wasn't this forced on you? Some were brought from poor families on Earth or kidnapped from colonies. Most ended up here the way I did. Batarian pirates. They did such horrible things to us. They must have had good reasons. There's no reason good enough. Are you nuts? You lived it. Azért hogy úszta meg? Mondjuk azért ez jó kérdés. We all attacked at once as they were taking us to the lab. They would have put us down,
Hát először megint, mondjuk mondom, ők támadtak először, és Jack csak utána szabadult ki. I stopped it. All of it. Maybe the others did have it bad, but what you're doing is just messed. Everything we went through must have been worth something. Robbantsunk. But that still leaves him. What do we do with another you? That's easy. Just leave me here. This is where I belong. Fuck that. Nyugi van, nyugi van. Jack, he's trapped in his past. You need to move on from yours. He wants to restart this place. He needs to die. He's crazy, and he's never gonna restart this facility. Pontosan. You have to let it go. Your past doesn't have to control you. Így igaz. Fuck. Get out of here. Go. Jó, finom volt és nőies. He's not worth chasing. None of it is. You did the right thing, Jack. Maybe. This room was my whole childhood. Give me a minute to look around. Nézzünk egy kicsit körbe, és akkor utána bummoljunk. But it's all different. Ja. Itt van egy ágy. Sometimes I dream that I'm back in this bed being tortured. I used to tie the sheets around my wrists and try to rip them off. I want to stop coming back here. Ugye itt az ablak, amit mondtam. I thought that room out there was the rest of the world. I'd pound and yell. Never did any good. Ugye láttátok, az befele nem lehetett látni. I used this table for everything. It was like my best friend. I'd crawl under it to cry. I was pathetic. Gyerek voltál, miért lett volna ez szánalmas? Valami van még itt kint, azt hiszem. See the scarring on the wall here? That's where I killed my first man. One of the guards tried to stop me. Au. Instead, I stopped him. Okay, no more wallowing. Let's blow this place to hell. Benne vagyok. Robbantsunk. Hűha! Kapta rendesen. Szerintem a beteg bácsi az nem élte túl. A gyalogosan biztos nem tudott elfutni. I'll deal with it. Ja, igen. Ja, majd fotóz, igen. Na, ezért kell... Áú. Enough! Stand down, both of you. The cheerleader won't admit what Cerberus did to me was wrong. It wasn't Cerberus. Not really. But clearly you were a mistake. Screw you! You've got no idea what they put me through. Van egy kis nézeteltérés a kettő között. Na, és ugye van a játékban 2 páros, tehát összesen 4 olyan lojalitás küldetéshez tartozó dolog, hogy azok ugye egymásnak feszülnek, hogyha mind a 2 lojalitás küldetését sikeresen megcsináltad. Ez 2 esetben, tehát összesen 4 csapattagnál fordul így ez elő. És aki mellé állsz, az lojális marad hozzád, a másik nem. És ezt csak úgy tudod megoldani, ha vagy elég renegát, vagy paragon pontod van. Hát szerencsére, mivel mi kimaxoltuk a paragont, úgyhogy ezzel nekünk nem lesz gondunk. Our mission is too important to let personal feelings get in the way. Fuck your feelings. I just want her dead. Nyugi! You both know what we're up against. Save your anger for the collectors. I can put aside my differences until the mission's over. Sure, I'll do my part. I'd hate to see her die before I get a chance to fillet her myself. You two gonna be okay? It's a good thing you came by when you did. As long as she does her job, we'll be fine. Thanks, Shepard. Jó van. Mind a ketten lojálisak maradtak. Úgyhogy így akkor rendben vagyunk. Mondom, ez még egy másik párosnál lesz majd így, de az majd csak az utolsó küldetés fele. Commander, you've received a new message at your private terminal. Mi meglepő? Kitől?
Leslie, ki az a Leslie? Jaj, ő a Jacob apjának az egyik, most már emlékszik legalább a nevére. 3 éve tartozó valaki. Nézzük, hogy van-e valami plusz, amit most így ki tudunk fejleszteni. Fegyvernél nincs. Jó, páncélnál. Ja, van a biotika sebzésre, meg a tech. Hát ezeket kifejlesztjük, mert ez itt tök jó, jönnek és nem drágák. És ugye ez az egész csapatra vonatkozik, úgyhogy ez így jó. És ezt is meg tudjuk, mondjuk 0. elembe kerül, de van. Szadék a gyorsabb. Ó, legyen. Hajófejlesztésből nincs új. Jack biotikus sebzése 20% plusz. Tökéletes, kelleni is fog. Jól van. Srácok, én azt hiszem megcsináltunk mára mindent, amit terveztünk. Mindjárt nézem, hogy mik maradtak. Azt mondja, tömegrelé. Egyelőre a lojalitás küldetéseket nézzük. Az Omegánál van ugye Samarának a lojalitás küldetése. Jó, az 1. Zaidnak van 2. 5 összesen így, hogy itt a Felejváros csillagködbe ugye Tén, Garus és ugye nem látszik, de ott van Katsumi is. Tehát eddig összesen 5. Jó, 5 darab lojalitás küldetés maradt már csak. És ezen kívül van még az Arrival DLC, azt mindenképpen még az utolsó küldetés előtt meg kéne ejteni. Van itt ez a zuhanó hajó, ezt megmondom őszintén, lehet, hogy soha nem csináltam meg, úgyhogy majd megfogjuk azt is. 2, illetve becsapódási hely a Rosalinnak. Jó, ez 3. És akkor van egy fő küldetésünk, a kaszás IFF. Az összesen azt jelenti, hogy van 8 mellékküldetésünk, meg egy fő küldetésünk. Hoppá, bocsánat, kamera, marad. A tervem az, hogy lehet, hogy a 2-t, mármint a Mass Effect 2-t még a héten befejezzük. De most visszaigazítom. Így. Jó, oké. Sikerült. Ehhez az kell, ugye én már módosítottam is egy picit így a beosztást, vagy beosztást, menetrendet. Így holnap is, holnap után is, tehát 2 stream egymás után még biztos lesz a héten Mass Effectből. Remélhetőleg ebbe a 2 streambe be is fejezzük a 2-t. Ha nem, akkor hétvégén is lesz még Mass Effect. Ha befejezzük, akkor hétvége pihenős. Tehát most még a héten lesz 3 stream biztosan, holnap után, tehát szerda csütörtökön Mass Effect, pénteken jedizünk egyet. És akkor, ha minden jól megy, akkor jövő héten már a Mass Effect 3-mal fog folytatódni a Mass Effect végigjátszás. Remélhetőleg tényleg így is alakul. Igazából a lojalitás küldetések nem olyan hosszúak, viszont itt lesz egy-kettő egy kicsit trükkös. Például az Omegánál ugye Samurai, az elég trükkös. Majd látjátok. Zaid egy picit hosszú, de az nem vészes. Hogy Katsumi is egy kicsit hosszú. Tényére nem emlékszek, hogy mennyire hosszú, de tudom, hogy miről van szó. A Garusé meg érdekes. Ez viszont egy hosszú küldetés, tehát ez a Kenson doktornak a megmentés, ez elég hosszú küldetés, nem akarok belekezdeni most. Úgyhogy igazából szerintem ezt a héten meg tudjuk ejteni, hogy befejezzük ezt a játékot. Mondom, más nem, hétvégén is lesz stream,
majd meglátjuk. A mai napra ennyit terveztem, holnapi napra viszont már egy teljes 3 órás streamre gondoltam, tehát lehet, hogy egyet több, vagy 2-vel több mellékküldetés is, attól függ, hogy haladunk velük, bele fog férni. Szerintem a komplett Fellegváros csillagködöt fogom megcsinálni, tehát az azt jelenti, hogy Tane, Garus és Katsumi. Ez fog holnapra várni mindenképpen. Úgyhogy gyertek akkor is, jók legyetek. A vodot meg szerintem még ma megpróbálom feltölteni, más nem holnap reggel, ez a legkésőbb időpont, úgyhogy gyakorlatilag csak a holnapi napig kell legkésőbb várnatok, hogy újra találkozzunk, addig is jók legyetek. És akkor a kedvből már nem sok minden van hátra, de kellemes éjszakát, holnap találkozunk. Sziasztok!